Egy hónapon belül kezdődik a betakarítás, azt pedig gépszemlék előzik meg, hiszen meg kell állapítani, alkalmasak-e munkavégzésre a gépek, és ami szintén nagyon nem mellékes, nem okoznak-e majd tüzet. Már tavaly és tavaly előtt is tartottak ilyen konferenciát, ahol azt is elmondják a szakemberek, mit tapasztaltak az előző évben. A tavalyi év során, az elemzések során megállapításra került, hogy sok esetben nem is a gépek, maguk a gépek, tehát a motorra rendelkező vontatók okozzák a tüzet, hanem sok esetben például a bálázó. Ugye a statisztikát nézve ezt meg lehetett állapítani, és akkor elkezdtünk vizsgálódni, hogy ez mitől is következhet be. És ugye a mezőgazdasági tűzesetek 30%-át is okozzák ezek. Ugye csapágy, túlmelegedés, stb. Ugye ezt ugye föltárva próbálunk olyan megoldásokat keresni, amikkel ezeket a tüzeket is megelőzhetjük, hiszen sok milliárdos kárt okoz országosan. A tavalyi konferencián pedig közelebbi kapcsolatba kerültek néhány olyan mezőgazdasági vállalkozóval, céggel, amelyek szintén komoly tapasztalattal rendelkeznek, és segítik is ezáltal a munkát, és segítették évközben is. A mezőgazdasági gépek egyébként alapvetően megfelelő állapotban várják a munkát, ez a gépszemléken kiderül. Legtöbb esetben elmondható, hogy föl vannak készülve, tehát készenlétben vannak helyezve a tűzoltókészülékek, szikrafogók vannak a kipufogókon, illetve megteszik a megfelelő óvintézkedéseket, és épp ezért is vizsgáltuk azt, hogy akkor mégis mitől van jelentős mennyiségű tűz, és ugye mivel a szalma, illetve a törek tüzének az oltásához a lángok leveréhez kitűnően alkalmas a porraloltó. Viszont olyan zárt helyeken keletkezik a tűz, hogy oda nem tudják eljuttatni az oltóanyagot, vagy nagyon nehézkesen. Nekik például azt javasolják, hogy az előírt készülékeken kívül legyen víz is készenlétben. Sőt, már van vízzeloltó készülék is, amivel a nehezen elérhető helyekre is be lehet juttatni az oltóanyagot.